Kedves kollégák, akkor elkezdjük a mai ünnepi alkalmat. Az építőművészeti doktori iskola és a középülettervezési tanszék nevében szeretettel köszöntök mindenkit, aki a mai napon eljött, itt van és befért a terembe. 2373 évvel azelőtt, hogy a ma ünnepelt megkezdte volna 40 éve tartó egyetemi oktatói pályafutását, a görög filozófus Platón megalapította az Atén melletti Akadémusz ligetében akadémiáját, ahol filozófiát és matematikát tanított hallgatóinak. Liget, filozófia, matematika. Most 2413 évvel ezután is erőt meríthetünk az egyetemnek ebből az ősformájából, amely még tisztán és egyértelműen szólt mindarról, amit a legmagasabb rendű tudásmegosztás jelentett és jelent ma is. Indirekt módon arról is, amit egyáltalán nem jelent, vagy nem kellene, hogy jelentsen manapság sem. Ha már matematika, a 40 év alatt egyszer váltottunk rendszert. Az egyetem szintén egyszer nevet. Nem is olyan rég modellt is. 11 miniszterelnököt, 10 rektort, 8 dékánt, 6 tanszékvezetőt kellett és kell elviselni az ünnepeltnek, utóbbiból egy esetben persze saját magát is. Ez mindegyik kategóriában bátran állítható sokkal jóból. De volt 173 diplomázója is, közülük legalább 5-en már a ébüldíjasok, többen vezető oktatók különféle egyetemeken, 19 doktoranduszának többsége pedig már fokozatot szerzett. 9 évig a középülettervezési tanszéket és átfedésben, hogy az átfedés mi mindennel jár, arról tudnék mesélni, majd egy évtizedig az építőművészeti doktori iskolát vezette. De vissza Platón ligetéhez. Miközben majd 2,5 évezred alatt beláthatatlanul sok minden változott meg az egyetemmel, az egyetemi léttel, az egyetem formálásával kapcsolatos felelősségünkkel kapcsolatban, a lényeget tekintve talán mégsem olyan sok minden. Egész szakmai pályája, a művészi rangon végzett építészeti életművének alakítása és az oktatói közösséget formáló, hallgatókkal való tudásmegosztáson alapuló egyetemi életútjának egymással szorosan összefonódó, egymást feltételező kölcsönösségéről tanúskodik, kíséreltem meg nemrég egyetlen mondatban felölelni mindannak lényegét, amelyet a ma ünnepeltől az elmúlt évtizedekben tanulhattunk. Az ünnepeltek, ne botránkozzatok meg, ma mi magunk is vagyunk. Ahogy előadásainkon, oktatói munkák során sokszor használunk előképeket, példákat, illusztrációkat, analógiákat, hogy világossá, érthetővé tegyük a hallgatók számára, miért is fontos az, amiről beszélünk, miért vagyunk éppen abban az időablakban együtt, egy helyén az univerzumnak, úgy érdemes önmagunkat is a módszerrel építeni, erősíteni, ha kiemelt pillanatokban ekképp tekintünk közösen, az egyetemet a fogukban a túlsó partra mindig, a nem minden időben támogató körülmények között is átvivőkre. A néha szinte a szó szerint és átvitt értelemben is gyertyafény mellett oktatókra. Most Kassára tervezünk hallgatókkal, ezért eszembe jut erről Márai, aki így fogalmazott egy helyen. E sorokat gyertyafény mellett írom. Ez a fény, ez az állapot megvesztegetően ismerős és bizalmas. Arra gondolok, hogy így dolgozott Kazinczy, Vörösmarty, Petőfi és Arany. Nem dolgoztak rosszul gyertyafényben. Aztán az óriásokra gondolok, Pascalra és Shakespeare-re, Goethe-re és Hölderlinre, akiket lobogó, elevenláng, szerény világosságában vetették papírra mindazt, amitől a föld és az emberi lélek világosabb lett. Nem rossz fény ez a gyertyafény. Emlékezz csak, gyertyafénynél messzire is lehet látni. Néhány hónapja találkoztam azzal a szép hagyománnyal, mely szerint Zürichben az ETH-n a beiktatási, a bemutatkozó és a búcsú előadásokat szervezett rendben nyilvános alkalmakként rendezi meg az egyetem. A mai előadás bizonyosan nem beiktatási. Egészen biztosan nem bemutatkozó. De abban maradtunk az előadóval, hogy határozottan nem tekintjük búcsú előadásnak sem. Nem egyeztettem vele előre, de javaslom, hívjuk nyitó előadásnak, amelyet bízunk benne, hogy számos követ még majd körünkben. A mai ünnepléssel, nyilvános fölköszöntésével reméljük, hogy hagyományt is teremtünk a jövőre nézve az építészkar közösségében. És végül engedjetek meg egy másik idézetet, az ünnepeltről jutott eszembe ez is. Iránytünk kellene, kellett volna, lehetne, kellene majd egyszer, hogy legyen, miközben azon töprengünk, miképp is szükséges formálnunk, alakítanunk azt az egyetemi közösséget, amelynek átmeneti polgáraiként éppen mi vagyunk most felelős, és azért ne feledjük,
emiatt privilegizált részesei. Mérő László szerint, aki azt hirdeti, hogy garantáltan piacképes tudást nyújt, az a holnap munkanélkülieit képzi. A ma iskolájában olyan problémák megoldására kell felkészíteni a gyerekeket, amelyekről ma még azt sem tudjuk, hogy problémák. A nagy tanár olyan általános élet és munkaszemléletet ad a diákjainak, amivel képesek egészen különböző területeken is megállni a helyüket, olyanokon is, amikről konkrétan semmit sem tanultak az iskolában. Platón, de inkább így és után szabadon, egyetem a magasban. Erről szerettem volna ma beszélni, aminek alig ha van méltóbb apropója az építészkaron, mint Balázs Mihály professzor úr szép, kerekévfordulós születésnapja. Isten éltesse sokáig körünkben, és mások köreiben is Misit, aki most már nincs mese, szeretnék felkérni nyitó előadásának megtartására. Szívesen hallgattam volna még Leventét, de hát ennek a szép beszédnek vége van. Mindenek előtt nagyon-nagyon-nagyon megható itt állnom, és ennyi ismerős és új, meg kell jegyezzem, új arcot is látni. Végtelenül megtisztelő, hogy ennyien szabaddá tettétek a mai délutánotokat. Pici félelmem van, hogy nem fogom tudni elég hangerővel betölteni a termet, ezért az a kérésem, hogyha valaki nem hallja, akkor integessen, és akkor majd újult erővel ráerősítek. Azért nagyon különös ez a helyzet, mert amióta tudom, hogy ezt az előadást meg kell tartanom, valójában azon gondolkozom, hogy tudok-e újat mondani. És arra jutottam, hogy nem tudok újat mondani, bizonyára sokan lesznek olyanok a teremben, akik már mind hallották, amit mondtam, talán unják is, de abban bízom, hogy el tudom mondani ugyanazt máshogy. Hogy máskor az bizonyosan igaz, és minden mondat máskor esetleg ugyanúgy megfogalmazva is jelenthet mást. Ezzel indítanám az előadást. Az előadás címének az építészet egy rövid mondatot adtam, amit legutóbb 13 évvel ezelőtt ebben a teremben, vagy ebben a teremben is a habilitációs előadásom előadásának utolsó mondataként mondtam. Az előadás címe akkor az volt, hogy a józanész építészete. A habilitáció mindig nagyon fontos pillanat egy tanár vagy egy építész életében, és akkor önmagában nagyon nagy kihívás volt, hogy mi legyen az a téma, amivel előállok. És akkoriban az foglalkoztatott nagyon, hogy az az építészeti gyakorlat, amit mi művelünk, hogyan viszonyul a világhoz. Ez szerintem ma is sokakat érdekel, változatlanul még engem is, fogalmam sincs, hogy ki vagyok és mit csinálok. Ez lehet, hogy csalódást okoz némelyekben, de higgyétek el, tényleg naponta fölteszem a kérdést, hogy mi az építészet, és hol van a mi helyünk. És erre nem is olyan nagyon egyszerű válaszolni. Persze az egyetemen, építészkörökben evidens, hogy mi építészek vagyunk, műépítészek, építőművészek, a doktori iskola neve is ezt viseli, és hajlamosak vagyunk arra, hogy azt higgyük, hogy az építészetet mi műveljük, mi csináljuk. Ha az ember figyelmesen jár kell a világban, akkor lépten-nyomon azzal szembesül, hogy van egy csomó olyan ház, olyan épület, de nem is csak épület, hanem olyan környezeti megnyilvánulás, amit nem építészek hoztak létre. Sőt, megkockáztatom, hogy világviszonylatban, de akár még Magyarországon vagy Budapesten is, városon belül is, az épített környezet legnagyobb részét nem képzett építészek alakítják olyanná, amilyennek látjuk. Részben azért, mert vannak olyan mérnöki szakmák, akik nagy hatással vannak az életünkre, mondjuk az úttervezők, vagy a Dunai rakpart támfalai tervező mérnökök, akiket nem szokás építésznek nevezni, de az, amit létrehoznak, az legalább olyan mértékben hatással van a mindennapi életünkre, mint a házak. Ezért írtam oda az alcímbe, hogy az építészet sokféle, de egy lényegű, és az utolsó mondatrész a fontos, túlmutat a házak még oly szépséges világán. Régóta tapasztalom, hogy abba a hibába esünk gyakran, hogy az építészetet a házakkal és a háztervezéssel azonosítjuk, miközben ez egy sokkal összetettebb, sokkal kiterjedtebb tevékenység. A nyitóképem is erről szól,
ugyanaz a vonal a címe. Ja, ezt elfelejtettem mondani, hogy a fotók nagyon nagy része, legtöbb része saját fotó. Minden képre oda van írva, nagyon pici betűkkel, ezt nem kell elolvasni, hogy ki a kép szerzője, de a képek nagy része saját. Ez is. És ez arról szól, hogy az, amit olyan szép egyenesnek látunk, mondjuk építőművészetnek, annak van olyan nézete is, vagy van olyan vetülete, ami nem ilyen egyenes, sőt nem is olyan anyagszerű, nem annyira megfogható, talán nem is annyira érthető, talán ha fúj a szél, akkor még mozog is, tehát még az alakját is változtatja, tehát egy ilyen fluid dolog, ami viszont mindannyiunk számára meghatározóan fontos. Ugyanazt a dolgot tehát sokféleképpen tudjuk látni. Az előadásom szerkezetét látjátok most itt, 3 témakörről fogok beszélni. Az első az egy portfólió, a második az építészet fizikai és szellemi környezete, a harmadik pedig azok az aktuális kérdések, amik ma foglalkoztatnak minket, részben visszatekintve hát az elmúlt évtizedekre. Évtizedeket kell mondanom, hisz talán kezdhettem volna azzal is, hogy azért is megható itt állni most, mert éppen 50 évvel ezelőtt léptem be ennek a háznak a kapuján, a Duna felől, ami nagyon-nagyon rég volt, legtöbben akkor még nem is éltetek, és 50 éve ez a ház nekem a mindennapjaim része, tehát szinte minden nap megfordulok ebben a házban, és nagyon-nagyon sok alkalommal kényszerültem arra, hogy megnyilvánuljak az építészettel kapcsolatban. A gondolataimat mindig meg kellett osztanom, ami egyébként nem esett nehezemre. És ugye az építészet alakító tényezőiről jutott ez eszembe az, hogy most az előadás összerakásakor megnéztem, hogy 170 előadásom van archiválva, tehát ezek mappákban, minden előadás megvan, és hát azzal is szembesültem, kicsit megrökönyödve, hogy ezeknek az előadásoknak nagy része ugyanarról szól. És akkor itt visszacsatolok az indító mondatomra, hogy minthogyha ugyanarról beszélnék, minthogyha mindig ugyanazt mondanám, minthogyha mindig csak ugyanarról eszelősen arról beszélnék, ami egyfelől halálidegesítő, másfelől viszont végtelenül megnyugtató. Nem kell kitalálni semmit, minden ki van már találva, csak nyitott szemmel kell járnunk a világban. Tulajdonképpen ez lehetne a mottója a mai előadásomnak. A kis portfóliót azért állítottam össze, mert egyrészt feltűnt egy szám, a 15-ös szám, hogy ugye 55-ben születtem, és 15 évenként, tehát körülbelül másfél évtizedenként történt velem valami fontos dolog. Ebből a 15-ös számból egy periódus kilóg, ez az oktatás-nevelés intézménye, a középiskola és az egyetem, ami katonassággal együtt csak 10 év, de egyébként 15 éves ciklusokra bontható az egész történet, és ennek majd később látni fogjátok a rendjét, a logikáját. Ez végtelenül megnyugtató volt, de ebben van egy olyan periódus, ami az alkotói periódus, amikor a legtöbb házam megvalósult, és azt gondolom, hogy ezt azért érdemes összefoglalni egy-egy képpel ilyen alkalommal. Hogy mitől egy az építészet, és vissza a címhez csak röviden. A műépítészet mellett szokás beszélni egy másik építészeti műfajról, a népi építészetről. Alapvetően műépítészetről és népi építészetről szoktunk beszélni, ami egy nagyon megnyugtatónak látszó dolog, de a valósághoz nem sok köze van, mert a nép és a népi építészet, mint fogalom, az egy társadalmi osztályhoz kötődő, nevezetesen a parassághoz kötődő építészeti kultúrát jelenti, nem csak építészeti, általában kultúrát jelent. De hát tudjuk, hogy a parasság már 1945 óta nem létező társadalmi osztály, ilyen módon építészete sem lehet. Ki kell találni valami mást. Az elnevezéssel már eleve megakadunk, sokan sokféleképpen nevezik ezt a műfajt, mondjuk talán a legáltalánosabb a vernakuláris építészet, de hát spontánnak és nem tudom, mindenfélének nevezik, de talán a vernakuláris a legtalálóbb. Az egyetemi habilitációs előadásomnál megpróbáltam leírni, hogy mi a különbség a műépítészet és a népi építészet között. Ennek a lényege az, hogy az egyik hivatásszerűen gyakorolt, a másik pedig spontán működő. Az egyik kötött szabályok szerint működik, és jogosultsághoz kötött, és szerzői joghoz kötött, jog által védett egyedi alkotások születnek a keretében vagy a körében.
A népi építészetnél viszont mindez nem igaz. Nincs szerző, nincs egyalkotás, nem olyanok a módszerek, nem mások a szabályok. Ezek a más szabályok az én akkori megfogalmazásomban, és ez volt az előadás címe, azok a józan ész körébe tartozó szabályok. Ez azt jelenti, hogy a két kategória között, és akkor itt a népit most kibővíthetem vernakulárisra is, a sok formai különbözőség ellenére mégiscsak van valami lényegi azonosság. Tehát sokféle, de egylényegű, ez volt az alcím első fele. És ez az egylényegűség, ez abban áll az én meglátásom szerint, hogy mindig működik valamilyen ráció, tehát az érzelmek, érzések, vágyak valamilyen racionális kontroll alatt valósulnak meg, és ez a racionális kontroll, ez a műépítészetben is, és a népi építészetben is jelen van. És ezt nem tudjuk eléggé hangsúlyozni, vagy nem tudom eléggé hangsúlyozni, mert azt gondolom, hogy ez az a döntő pillanat, amikor az építészet leglényegéhez elérünk. Az építészet az nem korlátlan vágyak beteljesülési terepe, nem valamilyen elvont dolog, hanem nagyon is reális, realista műfaj. Itt mit csináljuk anyagból, konkrét helyszínre, konkrét céllal, konkrét funkcióval, konkrét felkészültséggel, tehát nagyon is realista műfaj. A portfólió első 15 éve az a rácsodálkozás. Ez a gyerekkor, amikor az ember megszületik, és észreveszi, hogy valami más világba érkezett, és nincs egyedül, csomó más élőlénnyel, állatokkal, növényekkel, embertársakkal, legszűkebb családdal találkozik, és tapasztalatokat gyűjt. Olyan tapasztalatokat, ami azt hiszem, ebben egyetértünk, egész életünkre elkísér minket, tehát ezek nagyon fontos, megalapozó tapasztalatok. Az én tapasztalataim ebben a felsőhomokhátsági tanyavilágban születtek, ez egy körülbelül 1,5x2 kilométeres alapterületű vidék, táj, egy tanyavilág volt, hozzáteszem, baloldalt az 1963-as, jobboldalt pedig a 10 évvel későbbi állapotot vetítem. Ez mutatja, hogy volt, mert a 70-es években ezeket a tanyákat elbontották. De az én gyerekkoromban ez a tanyavilág minden évvel együtt, minden évvel építészeti kultúrájával, természeti adottságaival, társadalmi közegével ez a teljes világot jelentette, a végtelen szabadságot. És ez a végtelen szabadság, ez azóta is megvan bennem, amikor házat tervezek, vagy egyszerűen csak gondolkodom a világ dolgairól, akkor mindig ezt a végtelen szabadságot érzem. Ez egy furcsa dolog, mert a döntéseimben természetesen ezek nem tudnak megvalósulni, tehát a döntéseim nem mindig tök szabadok, de a gondolataim igen. Ez tehát egy nagyon-nagyon meghatározó világ. De itt ez az a hely, ahol én születtem, és ez az a tanya, ahol a gyerekkorom nagy részét töltöttem. Ez a két sárga, hátulról nem biztos, hogy látszik, de ez a két sárga folttal jelölt, ez a két nagyszülőm tanyája, ez a piros pedig a szülőházam. És itt látszik, 10 évvel később ez a tanyavilág ez teljesen eltűnt, egy tanya sincs már, megmaradtak ezek a házak, ma is itt lakunk ezen a helyen. Ez a tanya, a Mészáros tanya, ami az egyik dédapám által építtetett valamikor a 19. század második felében. Itt egy 1970 körüli képet látunk, amit csak azért vetítek, mert van egy történet, ami akkor persze nem tűnt föl nekem, hogy fontos lehet az életemben, de később az építészeti tanulmányaim során bebizonyosodott, ma pedig már evidens, hogy köze van ahhoz, hogy én építészé váltam. Ez pedig furcsa módon pont a bontással függ össze. Amikor ezt a házat el kellett bontanunk, több szakaszban, ugye ez egy hosszú tanya volt, idáig ért, de a végén maradt egy szoba, meg egy pici istállónak használt régi szoba. És amikor ezt az utolsó részt is elbontottuk, akkor nagyon-nagyon meggyűlt a bajunk azzal, hogy hogyan lehet eldönteni ezeket a vastag vályogfalakat. Egyszerűen nem jöttünk rá, hogy mitől nem lehet eldönteni. És amikor végre sikerült, akkor azzal szembesültünk, hogy a falsaroknál ez a vert vályogfal szőlővenyigékkel volt megerősítve, pont olyan logika szerint, ahogy a vasbeton szerkezetekben a vasak átfordulnak a falsaroknál.
És ez azért döbbenetes, mert mondtam, hogy ez a ház a 19. század második felében épült, a vasbetont pedig a 20. században fedezték föl, tehát amikor ezt csinálták, akkor még nem volt vasbeton, tehát nyilván nem tudhatták, hogy kell vasalni egy házat, de mégis tudták, hogy kell megerősíteni. Na ez az a momentum, ez az a logika, ez az az erő, ami az építészet bármely műfaját és bármely formáját össze tudja kapcsolni. Az ilyen és ehhez hasonló logikák. A második periódus, ez 1970 és 80 között történt, ez az a 10 éves rövidebb időszak, ami két iskolát jelent. Az egyik az a győri Hild József építőipari szakközépiskola, ahol szakmát tanultunk, a szó legjobb értelmében. Közte volt egy év katonaság, és utána 5 év egyetem. Erről nem sokat fogok beszélni, de egy képet levetítek, ami nagyon fontos az életemben. Örülök, Tamást látom, Karácsony Tamás itt van, vele közös diplomatervünk egy lapját mutatom. Eger-Tetenvár volt a helyszín, és ez 1980, amikor a posztmodern megjelent Magyarországon, és egyszerűen olyan hirtelen váltás volt tapasztalható a diplomatervek témaválasztásában, technikai feldolgozásában, mindent tekintve, hogy a mai napig emlékszem erre a nagyon lelkesítő időszakra. Ez a lap, ez a diplomaterv lap, ez pusztán csak arról szól, hogy ez a valóságban piros, ez pedig fekete, hogy a meglévő örökség hogyan viszonyul az újonnan hozzátett elemekhez. És akkor itt különböző magatartásformákat lehet látni, hogy nagyon alázattal centrálisan körbeveszi, nem vesz róla tudomást, óvatosan kerülgeti. Tehát ezek olyan emblémák, amik a történeti hagyományhoz való viszonyulásunkról szóltak. Nagyon nagy sikere volt, és nagyon újszerű volt akkor ez a diplomaterv. Mai napig úgy érzem, hogy aktuális. Sajnos keveset beszélünk régi tervekről. A portfólió harmadik szakasza az úgy hívtam, hogy útkeresés és rátalálás. Ez az a periódus, amikor az ember már úgy érzi, hogy építész, diploma van a zsebében, vannak pillanatok, amikor már úgy érzi, hogy mindent tud a világról, de aztán rájön, hogy nem tud tulajdonképpen semmit, és elkezdi keresgélni, hogy mi is lehetne ő, mivel is kéne foglalkozni. És ez az a szakasz, ami nagyon-nagyon izgalmasan megalapozza azt a későbbit, amiben aztán majd a házak születnek. Ebben az időben én mindent kipróbáltam. Egyszer 1983-ban készítettem egy rajzsorozatot, ez 50-60 rajzból áll, ilyen kis pici képeslap méretű rajzocskák, az alföldi falvak népi építészetéről. Ezt a mai napig nagy becsben tartom, gyönyörű rajzok, egy logikai sorrendben fölálló sorozat, ami elmondja, hogy mit jelent nekem, vagy hogyan látom én az alföldi települést a tájban, hogyan látom a telekhasználatot, milyenek a házak homlokzatai, sőt, milyenek a házak részletei. Ezek a kategóriák vannak itt felsorolva. A másik ilyen furcsa dolog, hogy az ember mindig elvágyódik, ez persze fiatalkorban általános tulajdonság, de építészként ez a világlátási vágy, ez fölerősödik. A 80-as években nagyon sokat utaztam, és nagy távolságokra. Jártam, nem tudom, hosszabb ideig Afrikában, a szavannaövezetben, Kánóban, ez a Szahara, ez a Fekete Afrika és a muszlim Afrika találkozási vonal, egy hihetetlenül gazdag kulturális, drámákkal is terhelt kulturális környezet. A másik ilyen távoli utam volt Közép-Ázsia és Szibéria, a Bajkál-tó természeti világa, Közép-Ázsia, Taskent, Buhara, Szamarkand, azok közül is leginkább Hiva, ahol azt az építészetet tapasztaltam meg, ugye Hiva egy sivatagi város, ami a sivatag közepén tud oázist teremteni. Tehát a semmiből tud csinálni valamit. Ez különben nekem nem volt új, mert a Tanya is, meg a homokhátság is részben erről szólt. Itt egy hivai képet vetítek ebből az időszakból. Kipróbáltam a mesteriskolát, ahol nagyon sok barátságot kötöttem, most is vannak itt mesteriskolás társaim. Ez a mesteriskolai felvételi pályázat
egyik lapját mutatja, tájjára egy postamúzeumot kellett terveznünk, és akkor egy olyan víziót rajzoltam föl, ami ezt a romos régi postaépületet újjá tudja varázsolni. És akkoriban így rajzoltam, tehát ez egy ilyen részkartszerű rajz, nagyon sok ilyen rajzom készült. Később, amikor 1986-ban, vagy azt követően főállásba kerültem itt az egyetemen, akkor az első találkozásaim egyike volt a Várkert kioszk tervpályázata. Farkasdi Zoltán munkatársaként készítettem ezt a rajzot. Azt talán említenem kellett volna, hogy én az egyetemre 6 év köztis gyakorlat után Farkasdi Zoltán és Török Ferenc hívására jöttem vissza. A köztiből toltak, innen pedig húztak, úgyhogy nem volt nehéz a döntés. Ez az első, és talán az utolsó munkám Farkasdi Zoltánnal, mert ő elég korán meghalt, nyugdíjazását követően szinte azonnal 1989-ben, ez pedig 88-as dátum. A másik említett nagy példakép, barát Török Ferenc, akivel az első közös munkánk a vatikáni nunciatúra, annak is a kápolnája, ami egy nagy kaland volt, ez egy belügyminisztériumi villából átalakított nunciatúra, a kápolna pedig a belügyminisztérium testőreinek a mosdóhelyiségéből lett kialakítva, de hát ez lett a végeredmény, és ez egy nagyon, sajnos elbontották azóta, egy nagyon emlékezetes pillanat volt. Megalapozta azt a hosszú periódust, ami 1992-től tulajdonképpen mostanáig tart. A Török és Balázs építészeti műtermet 1992-ben vele alakítottuk meg, és nagyon sok szép közös munkánk volt. Ez volt az első. A rendszerváltás közvetlen hozadékaként kaptam ezt a megbízást, hogy alakítsam át a műegyetem pártbizottsági helyiségeit oktatói klubbá. Ez itt van egyel alattunk és a másik oldalon. A mai napig elég jó állapotban van. Ez egy belső építészeti munka, nagyon nagy odaadással, szeretettel rajzoltam végig. Társadalomban Somogyi Soma Katalin volt, abban a hiszemben, hogy ez úgyse fog megépülni. És egyszer csak szóltak, hogy kész van. Tehát, hogy ez csak úgy leírja ezt a közeget, amiben a rendszerváltás környékén születtek építészeti alkotások. A műtermünk első nagy komoly munkája a Pannonhalma fejlesztési, távlati fejlesztési terve, ez a rajz ahhoz készült Török Ferenccel. Ez pedig az első önálló saját templom épületem terve, annyiban közös, hogy Török Ferenctől kaptam. Bocsánat, én ha hivatkozom rá, majd mindig Ferit mondok, mert ez volt a megszólítása általában mások részéről is. Tehát ezt a feladatot Feritől kaptam, ami az ő fantasztikus emberi, nem tudom, képes tulajdonságait írja le önmagában, hisz ezt a tervet ő kezdte el csinálni, de aztán egy helyszínváltás után azt mondta, hogy ő nem akar ezzel, inkább csináljam én. És akkor megkaptam ezt a feladatot. Ilyen és ehhez hasonló rajzok tucatjain keresztül jutottam el egy eredményhez, ami aztán így megépült, és az első nagyon sikeres középületemként ma is ismert. Ez a belső tere, ott látszik egy alaprajz. Az alaprajzra azért érdemes figyelni, mert a periódusok itt ugyan átfednek, de az átfedés az finom, vagy az átmenet az mindig finom volt, tehát nyilván egy munka nem egy pillanat alatt készül, és azok a feltalálások, amik egy-egy tervben rögzítve vannak, például itt az alaprajzi szerkesztésmód, az majd látszani fog egy későbbi munkánál, mondjuk a Magyar Szentek templománál. És akkor ez a következő periódus, ugye ez 1995 elkészült a Kazincbarcikai templom, utána indult egy ilyen gyalogkakuk történet, amit persze én nem éreztem fárasztónak, de 1995 és 2010 között, ha egy picit megtoldom, mert vannak olyan munkák, amik ugyan formálisan 11-12-ben készültek el, de 10 előtt születtek a tervek, akkor ez elképesztően nagy mennyiségű ház. Itt most csak a sajátjaimat és a közöseket vetítem, de Ferinek is voltak még munkái, tehát a műterem, bár nagyon pici volt, 30 négyzetméter se volt a műtermünk alapterületének, és a legnagyobb kiterjedésében összesen 5-en voltunk, mégis nagyon sokféle és nagyon változatos munkákat csináltunk. Ezek közül is kiemelkedik ez az első 1996 vatikáni
Expo pavilon, ugye ez a Bécs-Budapest világkiállítás pavilonjának készült volna, de aztán miután ezt leállították, ezért templomként épült meg, mindjárt folytatásként. Itt látható talán valami rokonság, fölfedezhető az alaprajzi szerkesztésben. Mondhatnám azt is, hogy ez a műterem sajátossága volt, tehát mi azt hiszem, vagy én legalábbis így éltem meg, tényleg műteremként működtünk. Ez azt jelentette, hogy a műteremben szabadon áramoltak a gondolatok. Volt olyan, hogy nem jutott eszembe valami, és másnap reggel ott találtam egy skiccet az asztalomon, Feri lerajzolta, de ez fordítva is előfordult. Tehát egy nagyon jó értelmű közösségben dolgoztunk. Akkoriban egyébként nagyon általatok ismert, tisztelt kollégák voltak a műtermi társaink, Fejérdi Péter és Bartók István. Később Soma Katalin kapcsolódott még hozzá. A következő munkánk éppen Fejérdi Péterrel közös, ez a soproni templom, Szent Mihály nem Szent Mihály, Szent Imre. És a Kazincbarcikai templom kistestvére pedig a fehérgyarmati görögkatolikus templom, aminek az alaprajza, talán majd itt a következőn, nem, bocsánat, itt valami kimaradt egy ábra, majd lehet, hogy később előjön, meglepetést okozott nekem a kapcsolat a számítógép és a projektor között. Tehát ez azért kistestvére a Kazincbarcikainak, mert a kérés kifejezetten az volt, Keresztes Szilárd püspök atyától, hogy egy olyan templomot tervezünk, mint a Kazincbarcikai, akkora legyen, köralaprajza legyen, és így tovább. Kicsit más lett persze, de a szellemi rokonság, vagy majdnem azonosság az feltűnő. Az első nagyon, nagyon nagy méretű és nagy, mondhatom, hogy nemzetközi port kavart, jó értelemben munkánk a Matáv igazgatási központja volt, ami egy régi történet újraélesztése, ez a budai Vigadó karácsonyi palotaként ismert épületének a helyén van a Krisztina körúton, ami leégett valamikor 1938-9-ben, és akkor hirtelen elkezdtek egy katonai birodalmi iskolát építeni a helyén. A háború után természetesen ez már nem kellett, hogy német katonai birodalmi iskola legyen, hanem kogéptervként épült újjá, ami az akkori nehézipar ilyen szellemi fellegvára volt, ott tervezték az összes gyárat, kicsit leegyszerűsítve. A rendszerváltás után viszont megvette a Matáv, és ebben a házban képzelte el az irodaházát. Ez azért volt nekünk fontos, mert egy szociál épületről van szó, amit egyébként Németh Pál tervezett, aki egy fantasztikus építész volt, érdemes megemlíteni, megjegyezni a nevét. A mai Nagy Imre téren lévő pontházat is ő tervezte. Ez leírja azt a kavalkádot, ami ott az 50-es évek közepén építészet történetben megfigyelhető, a szociál és a modern közötti kapcsolatokat, átmeneteket. Tehát ugyanaz az ember az egyik évben tervez egy modern pontházat, és a következő évben pedig egy szociál épületet. De ez egy jó szociál épület, és mi azzal nyertük meg a pályázatot, hogy nem akartuk átalakítani, meghagytuk szociálnak, de átértelmeztük az udvarát. Itt lehet látni, ez az udvar egy focipálya méretű terület, és ebbe egy absztrakt tájat terveztünk. Nem fogok minden munkáról ennyit beszélni, csak ez egy meghatározó pillanat volt az életemben. Meg nem valósult álom, ebből csak egy, amit ide hoztam most. Persze sok ilyen tervem van, de ebben még reménykedem, hogy hát ha egyszer mégiscsak megépül. Ez a Kapisztrán-téri templom, helyőrségi főtemplommá alakítása, ez egy 800 éves történet folytatása volt. Nagyon nagy elismerést kapott meglepetésemre éppen műemlékes körökből, csak azért nem folytatódott, mert közben jött 2002-ben egy kormányváltás. Saját házunk a Gülbaba utcában, ez is egy régi ház, amit itt balra láttok, ez egy 1795-ben épült épület, ami majdnem összedőlt, mikor megvettük, és építettünk belőle saját magunknak egy házat, amit nagyon szeretünk azóta is. A görögkatolikusokhoz és Nyíregyházához való kapcsolat végigkíséri a portfóliót. A Hittudományi Főiskola épületét mutatom, ezt közvetlenül követően
Budapesten a Pázmány Péter Katolikus Egyetem Információs Technológiai Karának az új épületét. Ez a kettő időben nagyon közel áll egymáshoz, és gondolatilag is összefügg. Ide betettem egy kis családi házat, ami csak azért vetítek, mert egyrészt ugyanolyan fontos, mint a nagy házak. Én arra jöttem rá, hogy a kis ház, sőt egy tárgy, most nem hoztam tárgyakat, de sokan tudják, hogy én készítek tárgyakat is, órákat, hogy ezek ugyanolyan kérdéseket vetnek föl. Egy pici házzal szellemi értelemben lehet ugyanolyan sokat foglalkozni, mint egy nagy épülettel. Ezek a kis családi házak, amiket mindig barátoknak terveztünk, ezek baráti gesztusok. Tehát ezek nem vállalkozás, nem megbízás, pontosabban megbízás, de ez egy baráti bizalom keretében születtek. Ezek erről szólnak. Ez egy pici lakóház Pakson, a Löszvölgyben, és egy későbbi bővítése nyári konyhával, és ez pedig ugyanabban a városban, ugyanennek a családnak egy barátja, aki ugyanolyan házat szeretett volna, látjátok, hogy nem ugyanolyan, de ugyanolyan boldogok vele, ezt pedig 2017-ben építették. Ezekben a pici munkákban, de a nagyokban is azt nagyon szeretem, hogy itt pici betűkkel oda van írva, ezt például Pelle Zitával közösen csináltuk, hogy a munkáimat szinte mindig tanítványaimmal közösen jegyezzük. Ez alól egy-kettő kivétel, például a Kazincbarcikai templom, de általában ez a helyzet. Nagykaland, a Pécsi Tudásközpont, egy nagyon nagy középület. A nagy középület azért kihívás. Az első ilyen nagy próbálkozásunk a Nemzeti Színház pályázata volt, az 1996-os vagy 7-es, nem emlékszem, amikor csak az volt a kérdés, hogy össze tudunk-e rakni egy 20-valahány ezer négyzetméteres funkcionális programot. Itt már úgy tűnt, hogy össze tudjuk, de ebben valami építészeti többlet is van. Ennek a legismertebb eleme a kaptár. Nagy Márta itt ül körünkben, aki a baloldali képen látható gyönyörűséges zsolnai kerámia, nem tudom, alkotást, burkolatnak akartam nevezni, de nem az. Tervezte és csinálta. Jobb oldalt pedig egy olyan kép, amit soha senki nem láthat már azóta, mert ez az Opajomból visszafelé tekintve mutatja a kaptárt, ami egy nagyon, nagyon különleges tér. A könyvtár szellemi programjában fontos szerepe volt Somogyi Krisztinának még, akivel, és hát persze a szerzőtársaimnak föl vannak sorolva, mert azért egy Európa kulturális fővárosa keretében épülő nagy középület jelentése nagyon sokrétű, sokféle, és azt kitalálni, hogy ez hogy működjön, nem olyan egyszerű. Ezzel párhuzamosan, és ez ennek a periódusnak az utolsó eleme, a Szent Család Közösségi Ház, ez Hernádon van, a szülőfalumban, ahol ezt az akác burkolatú kis épületrészt ajánlom figyelmetekbe. Az akác egy ilyen elátkozott növény. Az a furcsaság, hogy én meg szeretem az akácot. Egyrészt finom illata van, finom a méze, árnyékot vet, és kitűnő a fája, ha az ember tudja, hogy kell használni. Itt látható, hogy ez ilyen pici elemekből van, azért, hogy nevetem egyen. És akkor említettem, hogy ide sorolom még a Kismegyeri templomot, ami ugyan 11-ben készült el, de a tervek azok 2007-ben, tehát még ebben a periódusban készültek. Ez Kismegyer városrészében van egy bencés birtokközpont közelében, illetve területén. Itt van egy régi kis barokk kápolna, aminek a társaságában egy ilyen barlangszerű belső térrel született meg ez a sajátos hangulatú, sajátos karakterű, csak egy irányba kitekintést engedő belső tér. A portfólió következő máig tartó periódusa, az pedig a megosztás, széleskörű párbeszéd, oktatás, közélet időszaka. Szerintem erről tudtak a legtöbbet, mert ez kötődik az egyetemhez, és az egyetem az, ahol a legtöbb emberrel találkozni lehet. Tulajdonképpen az egyetemen való itt létnek egyetlen egy értelmét látom így sok évtized után, hogy az ember jó társaságban tölti az idejét. Nem a megtanult okosságok,
Semmi, ami... Volt egy kollégám, aki az egyetemet oktatás végrehajtási intézetnek nevezte, és ez nagyon találó volt. Tehát nem ezért volt érdemes egyetemre járni, hanem azért, mert jó emberek társaságában lehetett tölteni az időt. Hát erről szól minden, a megosztás, a párbeszéd, az oktatás, ami egyben, ezt a szót én ritkán használom, de ez a hivatalos, ami egy kétoldalú vagy kétirányú kapcsolat, és hát a közélet. Itt most olyan illusztrációkat fogtok látni, amit nem kell nagyon megérteni, csak azért tettem be, hogy mégis valami képetek legyen ennek a fizikai megjelenési formájáról is. Az első ilyen az a jeles esemény, az a 2011-ben már hivatkozott habilitáció, aminek itt egy kis könyvecskéje látható, elromlott a világítóm, de nem is baj. Alatta pedig fedésben egy monográfia, amit Somogyi Krisztina írt rólam, vagy készített velem, mert ez egy interjú sorozat valójában, ami hát nekem nagyon sokat jelentett, mert azzal szembesültem, hogy amit mondok, azt más érti, de nem pont úgy érti, és a megfogalmazásában pont ugyanarról beszél, de egy picit másról beszél, tehát, hogy olyan is, meg nem is olyan, és ez egy ilyen bizselgető érzés, hogy nem egyértelmű, hogy milyen, hanem, hogy vannak kérdések, amit az építészet kapcsán fölvetünk, arról beszélgetünk, az egyik pillanatban meg vagyunk győződve ennek az igazságáról, a következő pillanatban ezt megkérdőjelezzük, és ebben a párbeszédben zajlik az életünk. Ennek a könyvnek nekem ez volt a tanulsága, és ez egy óriási tanulság volt. Egy másik nagyon jelentős vetülete az itt létemnek, az a műegyetem építészképzésével kapcsolatos reform folyamat, és az abban való részvétel. Mondhatom, talán szerénytelennek tűnik, de így van, örököltem a feladatot, hisz a középtanszék mindig is valamilyen módon kiváltságos szerepet vállalt a kar megújulásában. Ezt örököltem, ezt a szerepet. Volt egy olyan nevű intézmény, hogy tervezési tanszék csoport, és annak rendre a középtanszék vezetője volt hivatalból a vezetője, és a kezdeményezés ezért sokszor nálunk volt, és a kari reform kapcsán is nagyon sok kezdeményezés indult tőlünk. Másoktól is indult, nem szeretném kisajátítani ezt a szerepet, de tőlünk is nagyon sok, és személy szerint tőlem is nagyon sok. Körülbelül 30 mappám van, ami különböző verzióit mutatja, rögzíti. Mindent eltettem, én eltevős vagyok, de csak a számítógépes korszakban. Tehát a tárgyakat nem szoktam eltenni, de a virtuális anyagok megvannak. Rengeteg, már kaotikus az a mapparendszer, amiben ezek a próbálkozások vannak, de ezek közül egyet most kiválasztottam. Ez egy párbeszédben született skic, tanszékvezető kollégákkal beszélgettünk arról, hogy hogyan lehetne egy más képzési modellt csinálni, és ezt a rajzot én akkor csináltam, ami arról szól, hogy valahol az elején belép a rendszerbe, ugye az egyetem az egy rendszer, egy szabványosított rendszer. Tantárgyak vannak, kreditek vannak, minden van. De hogy belép ebbe valaki, és kilép valahogy, de hogy, mi történik közben, miket tanul. Örök és áldatlan vita volt a karon, remélem ma már ez nincs, hogy az építészet az művészet vagy tudomány. És akkor az igazságosság jegyében volt olyan kollégám, aki azt mondta, hogy 50% művészet és 50% tudomány. És akkor ezzel jól el voltunk. Én ezt egyáltalán nem hittem el, mert szerintem se nem tudomány és se nem művészet, vagy mind a kettő, de leginkább építészet, ami itt van középen, itt, építészet, szintézis, ez volt ennek a modellnek a lényege, és balra vannak diszciplínák, tudományos és művészeti, de ezek folyamatosan bedolgoznak ebbe a középső sávba, és létrejön egy iteráció, egy ilyen együttműködés, ami aztán elvezet valahova, ami nem több, mint a kilépés ebből a rendszerből, de nem vége semminek, csak egy jellegzetes pont. Nem jutottam sikerre ezzel, tehát eltettem, ez az egyik variáció. Fontos esemény volt ez 2016-ban, amikor a középtanszék 70 éves lett, idén készülünk a 80-ra. Levente erről biztos sokat mesélt már, vagy van, akinek igen. Ez egy nagy ünnep volt, a műcsarnokban tartottunk egy kiállítást, amin hallgatói munkákat, oktatói munkákat is egyaránt megemlítettünk, bemutattunk.
de legfőképpen létrehoztunk egy olyan boxot, amiben be lehetett ülni, és lehetett beszélgetni. Tehát ez volt a kiállítás centrumában. A falakon voltak munkák, makettek, hallgatói, oktatói, de a lényeg az ez a box volt, ami egy személyes kapcsolatra, beszélgetésre alkalmas teret formázott. Ugyanilyen társadalmi szerepvállalás volt részemről a térerő második építészeti biennálé, vagy nem is tudom, hogy hívják ezt, nemzeti szalon, ahol Szegő György kurátorsága mellett én egy társkurátori szerepet kaptam, és bemutathattam a közösségi építészet éppen aktuális vetületeit, azokat a csoportokat, akik ebben a műfajban addig sokat tettek. És itt van 10 könyv, ami ebben a periódusban született, ezeket nem én írtam, ezt fontos hangsúlyoznom, hanem ebben ez egy közös, mindegyik egy közös munka eredménye. Az alsó 6 könyv, ez nem tudom miért nem világít, ez a doktori iskola évkönyveinek a gyűjteménye. Az évkönyveknek a hagyományát szintén örököltük Cságoli Ferenc időszakából, aminek nagy szorgalmazója és lelke volt ilyen Béla. Kerékgyártó, bocsánat, kezdek fáradni. Kerékgyártó Béla, az ő szorgalmazása nélkül nem születtek volna valószínűleg ilyen könyvek, de Szabó Levente, Bun Zoltán, Somogyi Krisztina és még mások közreműködésével ezek a könyvek rendre megvalósultak egészen a Covidig. A Covid az egy nagyon nagy váltás volt sok tekintetben, a doktori iskola működésében is, mert szétdurrantak a közösségek, nem tudtunk találkozni, mindannyian megtapasztaltátok szerintem ennek a hátrányát, de ez a 6 könyv, ez ezt az időszakot gyönyörűen példázza. Fölötte van pontosabban 2 könyv, a 2 fehér, ez a közép 70-nel kapcsolatos, fölötte a téziskönyv és egy kutatási anyag, az építészet és identitás. Ezek a könyvek nagyon szépen összefoglalják, reprezentálják, és az utókor számára elérhetővé teszik azt a szellemi munkát, ami a doktori iskolában ebben a 10-15 évben zajlott. Ez szerintem eléggé fontos, és azt gondolom, hogy a doktori iskolához méltó. A mi doktori iskolánk egyébként, ezt most már mondhatom, mert mondhatom, különleges helyet foglal el, mondjuk úgy, hogy a tudományos világban. A tudomány alatt itt mindig művészetet is értjük, csak ez az áldatlan vita, hogy most mi ezt még nem sikerült eldönteni. Mi vagyunk az egyetlen csak építőművészettel foglalkozó doktori iskola. Az összes többi hely, ahol építőművészeti doktori képzés van, az tudományos iskola is, tehát PhD fokozatot is ad. Ugyanehhez az időszakhoz, és hát a Covid-hoz kötődik egy apró, kellemes pillanat, ez a Mikrokozmosz sorozat, ezt talán sokan láttátok, és csak azért hozom ide, mert a közzétételnek ez talán az egyik leghatékonyabb módja, ezt a kis videót több ezren nézték meg a YouTube-on, és szépen elmondja, különösen az aláírt szöveg, amit a videón lehet olvasni, hogy milyen irtózatosan nagy lelki teher volt sokunk számára, számomra is a Covid. Amikor szép vetületei is voltak, mert jó volt otthon lenni egy ideig, de amikor az ember nem találkozhatott a barátaival, a munkatársaival, egyszerűen az utcára nem mehetett ki szabadon, akkor egy idő után ez nyomasztóvá vált. Ugyanehhez a periódushoz tartoznak azért alkotói munkák is, de ezek az alkotói munkák, ezek szintén inkább a csoport összekovácsolásáról szólnak. Például a Nemzeti Múzeum, Néprajzi Múzeum tervpályázatát, itt ez a bal oldalt látható kis névsor csupa egyetemi kolléga együttműködésében készítettük. Azt vettem a fejembe akkoriban, sajnos ez se sikerült, hogy az egyetem, azon belül a doktori iskola lehetne egy alkotóműhely is, ahol tervek és házak születnek. Erre persze nem alkalmas szervezetileg az egyetem, ezt beláttam,
de vannak mégis olyan pillanatok, amikor ez a szellemi erő, ami itt csoportosul, ez egybeszervezhető és elérhető, hogy egy irányba mutató energiák szabaduljanak fel egy ilyen tervnél. Ennek egy másik kedves kis példája egy doktoranduszokkal készített pályázat a Fiumei úti Nemzeti Sírkertbe, illetve egy másik doktorandusszal, Ritter Danival készült közös pályázatunk egy új-zélandi meditációs pavilonra. Ezek tehát mind a közös alkotó munkának a színterei. A portfóliónak pedig az utolsó két eleme ugyanebben az időszakban az a Nyíregyházi Görögkatolikus Múzeum, erről sokat nem mondok, és a székesfehérvári Alba újabb nevén Met Arena, ami a hihetetlen történetek közül is kiemelkedik. 10 évig tartó tervezés után valahogy pont a Covid-nak és a Covid utáni újraindulásnak köszönhetően megvalósult. És hát nagyon szép, nézzétek meg! És akkor itt vége van a portfóliónak, és következik a második téma, az építészet fizikai és szellemi környezete. Szerintem ez az igazán érdekes, nagyon elment az idő már, ugye? Baj, ha sokáig beszélek? Picit tovább fogom. Nem baj? Ez az igazán érdekes. Az első az inkább csak ilyen szembesülés azzal, hogy mi is történt, ami a hagyományos értelemben vett építészet kapcsán történhet egy építéssel. De amiket most fogok vetíteni, azok számomra a legkedvesebb képek és a legkedvesebb gondolatok. Mert hogy először is azt kell észrevennünk, hogy az műépítészeti alkotásaink, azok mindig egy olyan környezetben jelennek meg, vagy rendre olyan környezetben, amik nem építészek által létrehozott házakat, területeket jelentenek. Itt van például Hernádi Közösségi Ház, erről vannak gyönyörű Bujnowski Tamás által készített fotók, de én csináltam olyan fotókat is, mert ez a mániám, hogy néz ki ez máshonnan, és láthatjátok, hogy itt jobbra van egy kis ház, ami düledezik, azóta már összedőlt, de hogy ez volt az a kontextus, vagy ez is, amiben az a ház megjelent. Vagy itt van egy kép a Hittudományi Főiskoláról, Nyíregyházáról, ami ma már szintén nem látható, mert ezeket a gumiszerelő műhelyeket, meg nem tudom, miket elbontották, de ez ebben a környezetben született, ez a ház. Amikor arról beszélünk, hogy figyeld meg a környezetet, és abból próbáld kibontani az építészeti megoldást, az csak féligazság, mert nem mindig lehet abból kibontani. Vagy itt van a PPK Információs Technológiai Kar épülete, ott hátul az a kis pici, középen, de hát az egy ilyen környezet volt. Látható, csupa romos ház, tűzfalak és rendezetlenség. Vagy itt van a gyönyörű idilli kismegyeri templom, ami egy garázs, meg egy nem tudom, disznóolak társaságában van, vagy itt van a nemzetközi ismertségre számot tartó Pécsi Tudásközpont, előtte van egy McDonald's jobbra, Shell kút, Penny Market és így tovább. Ezért sok kritikát kaptam annak idején, hogy miért nem intéztem el, hogy ezt a benzinkutat innen tüntessék el, és mondtam, hogy egyrészt nem volt hatalmam, másrészt pedig szoktam itt tankolni. És hogy ez meggyőző érv volt. Azóta is tankolnak itt az emberek, tehát hogy a város az nem egy ilyen kész állapot, egy ilyen idilli, gyönyörű valami, hanem egy élő organizmus, amiben mindig vannak olyan elemek, amik nekünk esetleg nem tetszenek, de mégis használjuk ezeket, jó, ha elfogadjuk, nem kell ezekre haragudni. De hát ez így volt mindig, ha az ember elmegy Zsámbékra, egy első osztályú műemlék, akkor azt láthatja, hogy van olyan nézőpont, ahonnan ez így néz ki. De ugyanez a helyzet Ócsán, ott hátul látható a gyönyörű premontrei templom, egy első osztályú építészet, műépítészet, és előtte pedig itt van egy jobbágyház, ami körülbelül ugyanakkor épült egyébként, mint a Gülbaba utcai házunk, tehát 1790-es évek. Ez a kevés magyarországi jobbágyházak egyike. Jobbágyházat és a parasztházat meg kell különböztetni. A második fejezet ezen a kategórián belül az a építészek nélkül létrejövő épített környezet közegében azzal szimbólizisban létezik állításhoz tartozó képsor.
és arról szól, hogy hogyan jelennek meg ezek a nem építészek által épített elemek tájban, városban, vagy akár a részletekben, az építészeti részletekben. Amik egyébként ahhoz kellenek, hogy megértsük, hogy mit látunk. Tehát ha önmagában nézzük, akkor ezeket nem érthetjük, de hogyha abba a kontextusba helyezzük, amiben ezek működnek, akkor azonnal érthetővé válnak. És abban a pillanatban válik érthetővé, hogy miért lehet egy hernádi ólajtót mellé tenni mondjuk Kós Károly Székely Nemzeti Múzeum bejárati kapuja mellé. Amúgy nem lehetne, de ha ezt a kontextust értjük, akkor igen. Először néhány példát mutatok arra, hogy jelenik meg a tájban az építészet. És akkor itt hangsúlyozom, hogy az építészet fogalmát kiterjesztettem mindarra, amit nem építészek is csinálnak. Például ezek az útépítő vagy útkarban tartók ezzel a piros fóliával. Vagy ugyanez Szentpéterfa határában, ami nem tudom, több száz méter hosszú piros csík, egy ilyen land art, ha úgy tetszik, de valójában egy nagyon is érthető, szükséges műszaki berendezés. A tájban megjelennek olyan formák, amiket néha nem értünk. Például nincsen folyó, természetes folyó az alföldi pusztaságon, ez a Kunszent Miklós határában lévő pusztaság. De vannak olyan árkok, amik mégis néha vizet tartalmaznak, ezek pedig azért vannak, mert valaha ezen a területen rizsföldek voltak, rizst termesztettek, és azok a keretek, rizskereteknek hívják, azok vízellátását szolgálták ilyen vonalak, amik ma másfajta növényel kirajzolódnak a tájban. Vagy ugyanígy, ugyanezen a vidéken, Kunpeszér környéke az egy paradicsom. Tehát ha valaki érzékeny a pici részletekre, vagy kíváncsi ilyenekre, akkor oda kell elmenni, de már a Hortobágyra is lehetőleg oda menjen, ahol látszólag semmi nincs, és akkor ott kiderül, hogy mégis minden van. Ez is ilyen, ez egy kerítés. De az építészet nyomait fedezhetjük föl akár a szántások rajzolatában is, például ez egy egészen friss kép, ez most is ilyen, ezek friss képek, az őszvetések ideje produkált csomó olyan helyzetet, ahol hajlamos vagyok arra, hogy azt mondjam, hogy ez is valamilyen módon tervezett környezet. Lehet, hogy véletlen, lehet, hogy hiba, Ritter Dani örül, mert a témája pont a hiba volt a diszertáció dolgozatában, de hogy ezek a hibák, vagy ilyen véletlenszerű dolgok, ezek nagyon segítenek értelmezni a táját. Például ebből az egy képből, most nem fogom ezt elemezni, de nagyon sok minden kiolvasható, például azokból a koordinátorrendszerekből, amik itt megjelennek, egyrészt a vetés, másrészt egy régi vetőgép, harmadrészt egy traktornyom. Tehát azok a vonalak, amik itt ebben a képben összegződnek, egy nagyon összetett történetet tudnak elmesélni. És ezek a történetek, ezek számunkra fontosak. Hogyha picit tovább lépünk, és a határban megjelenő elemi építményeket nézzük, akkor ilyen szépségeket találhatunk, mint ez a pici kertészeti házikó, amire én azt mondanám, hogy ez a szükségépítészete. Ez is talán a vernakuláris nagy kategóriába besorolható, de ez nem a népi építészet tiszta logikája szerint épült alkotás, hanem ez a szükség elvén épült, ami volt, abból építettek egy ilyen pici házat. Ugyanilyen ez a dabasi juhodá is, ami 2007-ben fotóztam, akkor már ilyen állapotú volt, ez azt jelenti, és még ma is megvan, ez azt jelenti, hogy ez kb. 30-40 éve szolgálja azokat a gazdákat, akik itt működnek, itt élnek, és ebben tartják a juhait, és látszik, hogy a semmiből van, egész pontosan szemétből van összerakva, és ez a szemét, ez autógumikkal van leterhelve a teteje, és így tovább, de hogy ez működőképes, mert használható tereket hoz létre. Egészen más nézőpontból izgalmas az ócsai öregpince sor, megérne egy önálló előadást, át fogok rajta most lépni, de az, ahogy ez a pincesor beépül a természeti környezetbe, az Ős-Duna-meder geológiai, hidrológiai adottságait felismerve, az én szerintem páratlan. Tehát ebből levezethető volna az építészet teljessége. A felsőhernádi tanyavilág, amivel indítottam, utolsó épségben megmaradt, de már lakatlan tanyája, ezek sváb tanyák. Ennek a vidéknek az egyik különlegessége az, hogy svábok tanyai környezetben éltek, úgy értem, hogy csak tanyai környezetben, tehát hogy nem volt a faluban házuk. Egy Kunszent Miklósi, pontosabban Kunbábonyi tanyai templom,
biztos nem látott építészt, de egy jó érzésű kőművesmester működhetett. Bájos az, hogy ez a bejárati ajtó és a kereszt tengelye 40 centit eltolódik. Tehát ezek a pici esetlegességek, ezek nagyon, hát és a toldás. Egy csíkvacsárcsi, egy ablakos ház, persze több ablaka is van, csak ebből az irányból vagy egy dabasi kúria bővítés, ami a kedvencem, biztos, hogy nem engedné ma meg senki, ha a műemléki hivatalban vagy az országos tervtanácsban bemutatnánk. De én nagyon szeretem, mert valami olyan természetességgel és szerintem jó érzékkel csatlakozik egy ilyen nagyon szabályozott, szűkszavú, de mégis sokat jelentő építészeti megnyilvánuláshoz, ami számomra példás. Dunaszekcső egy másik kiapadhatatlan forrás, ez egy komplett agóra, Athénban is lehetnénk. Vagy egy bájos hibajavítás lovasberényből, amúgy önmagában a nemes vakolatos házak eltűnése egy önálló téma lehetne. Volt egy idő, amikor erre gondoltam, hogy ebből könyvet kéne csinálni, vagy disszertációt. De ugyanez Budapesten is láthatjuk, nem kell vidékre menni, hogy ezeket a szép részleteket felfedezzük. Ez 2 ablak a Török utcából, átalakításokkal, az élet, a szépség az mindig utat tör magának. Ez egy bemrakparti járda, egy semmibe vezető zebrával, a Gülbaba utca este, sajnos ma már nem látszik így, mert megépültek azok a házak, amik itt eltakarnák ennek a ferde vonalnak a jellegét, de hát ennek az utcának az a sajátossága, hogy nincs benne egyetlen egy értékes ház se, de az egész együtt nagyon értékes, mert olyan térisége van, ami máshol nincs. Itt van 2 ajtó, az egyik az egy zeneiskola ajtaja a baloldali Székesfehérváron, a másik pedig apám szerszámos kamrájának a tákolt ajtaja. És ugyanez, erre utaltam is, baloldalt Kós Károly, jobb oldalt pedig apám által szegezett, eredendően disznóolajtó. És itt is 2 ajtó, a Székelyderzsi erődtemplom és a hernádi magtár ajtaja. Azt gondolom, hogy ezek a párhuzamok és az egymás mellé tevések, azok nem okoznak, vagy remélem, hogy nem okoznak senkiben megrökönyödést, vagy nem okoznak fájdalmat. Hogyha elfogadjuk, hogy a világ sokszínű, sokféle, és sokféleképpen is látjuk, akkor teljesen természetes az, hogy egy építész mást keres, akár esztétikát keres ezekben az építészeti alkotásokban, de ugyanezt meglátja a nem építészek által létrehozott alkotásokban is. Janáki István nevét föltétlenül muszáj megemlíteni itt, ezen a ponton, mert ő 2004-ben kiadott egy könyvet, az Építészeti Szépség rejtekei Magyarországon címmel, biztos, hogy mindenkinek ott van a polcán. Ez egy nagyon nagy hatású könyv volt, sokunk számára, magam számára is. Egész biztos, hogy azokat a képeket, amiket most vetítettem utóbb, részben a Janáki István hatására is fotóztam. Így is jó. De van egy lényeges különbség. Janáki István a könyvében leírja, hogy őt ezeknek a talált építészek nélkül, vagy közreműködése nélkül létrejött megnyilvánulásokban ezeknek az esztétikai vetülete érdekli, és a saját, így fogalmaz, a saját jó ízlésének a karbantartása. Olvassátok el. Ezzel definiálja, és ugyanezen a mondaton belül leírja, hogy ezt szembeállítja a műépítészet. Egyébként az ő nézőpontjából nem annyira felemelően pozitív fogalmával. Tehát ő a műépítészetet és a szerzők nélküli építészetet szembeállítja. Talán már kiderült, hogy én ezzel ellentétben ezeket inkább egyként szeretném nézni. Ez nem valami dacolás Janákival,
hanem egyszerűen máshogy látom, mert azok az élmények, amik gyerekkoromban értek, azok mind kivétel nélkül arra utalnak, hogy ez nem lényegi különbség. Én egy nagyon szegény családba születtem, és pici gyerekkoromban meggyőződésem volt, hogy Pesten jó az élet, ott nincsenek levert zománcos lábasok, nem kopott a hokedli sarka, és így tovább. Tehát ott minden tökéletes. És amikor fölkerültem Budapestre, az egyetemre, akkor szembesültem vele, hogy hát itt is vannak ilyen lábasok, meg ilyen hokedlik. Tehát, hogy nincs lényegi különbség. Nagyon sok formai különbség van, de lényegi különbség nincs. Ebben azt hiszem, hogy máshogy gondolom Janákitól, de ha Pista most itt ülhetne velünk, én sajnálom, hogy ez nem lehet már így, akkor szerintem erről nagyon jót lehetne vele beszélgetni, és az az érzésem, hogy azonos platformra jutnánk egy idő után. A Dunaszekcsői górék szerintem nem igazán jó helyen vannak, de lehet itt is, mert hogy arról szól ez a következő képsorozat, hogy ezen a kategórián belül létezik egy olyan világ, egy olyan, nem tudom, épületnek nevezem jobb hiány, ami szemmel láthatóan és jól mutatja azt, hogy miért nem a forma meghatározó, hanem a mögötte lévő rend, belső rend vagy logika. Az én állításom az, hogy a forma az csak következménye ennek a logikának. Itt látunk két górét. A jobboldali góré, mind a kettő hasonlít abban, hogy téglából van, és lukacsos a fala, hogy átjárjon a levegő, és az arányai is olyanok, hogy ne legyen túl nagy a traktusmélység. Mindenki látott már górét. Ez a két góré ilyen szempontból tök egyforma, de a teteje másmilyen. A jobboldali górénak nyeregteteje van, és cseréppel van fedve, a baloldali górénak félnyeregteteje van, és hullámpalával van fedve. Ez szerintem már kitaláltátok, hogy miért nem csinál egy normális, józan gondolkodású vidéki ember nagytáblás fedésből nyeregtetőt ilyen kis traktusmélységre. Nem fogja elfűrészelni, hogy csináljon magának egy problémát, hogy fönt ezt hogy csatlakoztatja. A pikkelyes fedés, a cserépfedés rengeteg csomópontot kreál. Minden cserép csatlakozása a másikhoz, ez egy csomópont, még akkor is, hogyha ki van találva. A nagytáblás elem az nem csinál csomópontot ilyen kis mélység esetén, egyetlen egy elemmel ilyen tök elegánsan le lehet fedni. Ráadásul a hullámpala, ugye azért hívják hullámnak, mert az a hullámosítva, az azt jelenti, hogy merevsége van az egyik irányba. Tehát ilyen fesztávot akár, ez nem úgy van csinálva, de akár alátámasztás nélkül is áthidalna. A cserépfedéshez kell egy gerenda, szaluzat, létszezés, tehát egy viszonylag összetett alátétszerkezet. A kettő között összemérhetetlen a befektetett energia, és egyébként a meghibásodás is. Tehát ez a példa, ez egy alappélda volt a habilitációs előadásomban is. Ez gyönyörűen mutatja azt, hogy az építészeti rend, a belső logika miért olyan fontos, és miért az az alapvető. A következő képen, csak hogy ne legyen ilyen egyszerű az élet, egy vasbetonlemezzel fedett górét látunk, ugyanott, egy utcával odébb talán, de még Dunaszekcsőn. A vasbeton, erre most nem fog kitérni, de az egy külön fejezet, hogy milyen kreatívan használták vidéki emberek, tehát tanulatlan emberek a vasbetont, a monolit vasbetont abban a korban, amikor ez még új volt. Bal oldalt pedig egy ócsai pincegádort látunk, szintén vasbeton lemezzel van lefedve. Ebben most nem megyek bele. És akkor a másik kedvenc példám, hát ez önálló könyvet érdemelne szerintem ez a ház. Hárskuton van, 2025-ös a fotó, de 2010-12 körül fedeztem föl, csak ez egy jobb fotósorozat. Ez egy eszköztelen ház. Ennek is nagyon örülne a Janáki, hogyha észrevette volna, ez is ott lenne a könyvében. Nincsen csatornája, bádoglemezzel van fedve, hát micsoda őrület, nem? Tehát egy faluban egy házat ilyen rozsdásodó bádoglemezzel festve, olajfestékkel, nem tudom, csatorna nélkül, páraszellőzők nélkül, minden nélkül. Mondjuk egy kis ablakot van, és hát tűzfalas a másik oldal. Ez szerintem gyönyörű, de nem ezt akarom ebben kiemelni, hanem a következő képet, ezt a díszítést itt a párkánynál, ami a tégla konzolos túlnyújtásával állt elő. Ugye nem kell elmondanom, hogy miért izgalmas ez, leszámítva ezt a sarkot, mert ha valaki végig gondolja, hogy tud ilyen konzolos
tehát úgy, hogy a téglának mondjuk a fele kinyúlik, vagy kisebb, mint a fele. Hogy tud átfordulni egy saroknál, akkor az elég komoly kihívás, ugye, mert az utolsó téglát nincs, ami megtámassza. Nekem az a megfejtésem, de nem biztos, hogy ez így van, csak én ezt látom benne, hogyha diagonálisan rakja az első téglát a saroknál, akkor ez a tégla ott megáll, és ha a többit is diagonálisan rakja, akkor ebből kiadódik egy ilyen gyönyörű díszítés. Tehát én azt állítom, de bizonyítani nem tudom, hogy ez a díszítés, ez nem azért olyan, mert ez tetszett, vagy nem csak azért olyan, mert ez tetszett a kőművesnek, hanem azért is, mert ez a logikus gondolkodás eredményezte, vagy így tette megoldhatóvá a problémát. Ugyanebbe a körbe tartozik egy ócsai, szintén azóta már elbontott, sajnálatomra ezeket a házakat szerintem védetté kéne nyilvánítani. Még van néhány ilyen. Egy parasztház, aminek a szélesebbik, ugye a szegény ember az nem tudott gangos házat építeni. A gangos ház az már egy rang volt. A szegény ember csak annyit csinált, hogy a déli oldalon egy kicsit tovább nyújtotta a gerendát, és akkor ott volt egy keskeny fal közi szakasz, fal melletti szakasz, ahol tudott közlekedni. De egy idő után ez kevés volt, és lehetőség adott arra, hogy megtoldja, ezért ezekkel a kis toldalék elemekkel 3 cserépléccel 2 sor cserepet hozzápakolt. Tehát ennél egyszerűbben ezt nem lehet megcsinálni. És hát a gyönyörűség az, itt most a hengeres festés nem látszik annyira jól, de ez a zöld, ez egy hengeres festés, hogy ezt ugyanúgy lemeszelte, mint a falat, még a hengeres mintát is rávitte, és így tovább. Hát ez szerintem egy gyönyörű megoldás. Van ennek a világnak egy mérnöki vetülete is, ez egy vasbeton szerkezetű kapu a Ceglédi vásártér bejárati ajtaja. Hát, nem jut eszembe a mexikói építésznek a neve, a Barragán, Louis Barragán, megirigyelhetné szerintem ezt a kis épületet. De ugyanígy egy örök fix pont az életemben ez a táborfalvi lőtér őrtornya, ami egy nyers beton épület állít a homokbucka tetején, ellenőrzi a forgalmat. Apám mesélte, hogy ő megélte, hogy német katonák állították meg, orosz katonák állították meg, amerikai katonák állították meg, mert ez egy lőtérnek az ellenőrzési pontja. Mondjuk, hogy hosszú ideig élt, 95 éves volt, amikor meghalt, de hogy ezek az épületek, ezek történelmi tanújelek. Pilistetőn is és ez a kategória egyébként gyakran hadi létesítményekhez kötődik, ez is például ilyen, a pilistetői bunker együttesnek egy része. Vagy a székesfehérvári fűtőmű pakura tároló tartályának a biztonsági fala, vagy a monosbéli szénrakodó. De ugyanilyen mérnöki létesítmények vesznek körül minket a városban is, gyakran csak provizórikusan, ezek az állványzatok elképesztően gyönyörűek, és nagyon hatékonyan és nagy maradandósággal alakítják a városképet, mert egyébként beépülnek a közösségi tudatba ezek a provizórikus építészeti elemek. És akkor a végére már csak egy rövid kis okoskodás maradt, ezt nézzétek el nekem, de ezt azért gondoltam, hogy idehozom, mert ezzel kapcsolatban is van azért egy-két gondolat, amit szívesen megosztanék veletek. Az egyik az egy idézet arról, hogy miután az építészetet alapvetően kulturális kérdésnek gondolom, mit is gondolok a kultúráról. Semmit nem gondolok, pontosabban ugyanazt gondolom, mint amit Németh László, hogy nem tudás, nem művészi produkció, és akkor itt már helyére is tettük a tudományt meg a művészetet. Olvassátok tovább. Életet szabályozó elv, ami egy embercsoport minden tagjának, minden szó pontos, minden tagjának belső mágnese irányítója. Ez a kultúra. És akkor nézzük meg, hogyha ennyire széles körben tudjuk az építészetet értelmezni, akkor mégis mik azok a körülmények, amik alakítják az építészeti képünket, vagy magát az építészetet. Ez persze egy nagyon nagy leegyszerűsítés, amit most fogok csinálni, de az időt már így is kétszeresen túlléptem. Először fogok vetíteni egy ábrát Kenneth Framptontól, nem is húzom az időt, mindenki ismeri, ez a híres 3T diagram, ami 4 elemből áll, középen van a Project Form. Ezt hosszú ideig nem tudtam, hogy mi a fene ez, mindig a formára gondoltam, de aztán megfejtettem, hogy én szerintem ez maga az építészeti mű, amiről beszélünk.
a szántástól a Nemzeti Múzeum épületéig, tehát a mű. És utána van három nagy kategória, a tipológia, a topológia és a tektonika, ami ezt a művet a létezésével alakítja. Ezt aztán tovább bontja, ezekben a gyűrűkben nagyon sok fontos kifejezés van, de felbontja és struktúrálja azokat az elemeket vagy hatóerőket, amik az építészetre, az építészet alakulására hatnak. Ezt szerintem mindenki ismeri, kár volna túlmagyarázni. Az ábra egyébként a graduális képzésből van ide átemelve, egy harmadéves vagy másodéves hallgatónak ez még lehet, hogy új, nektek bizonyára nem új, ezért aztán tovább is lépek. Ami miatt nagyon fontosnak gondolom, hogy erről beszéljünk mégis, az az, hogy én a magam részéről fenntartva az érvényességét ennek a diagramnak, 3 fogalmat föltétlenül mellé tennék, lehet, hogy Frampton is mellé tenné, ez pedig a topológia esetén a klímaváltozás, ami nagyon, nagyon nagy mértékben átalakítja azokat a helyeket, ahol élünk, és ezzel együtt azokat a helyeket, ahova építünk. A tipológia az a népességnövekedés miatt alakul át nagyon, annak a jelentése, majd elmondom, hogy miért, és a tektonika pedig a technológiai forradalom soha nem látott tempója miatt. Ugye ez 3 olyan körülmény, ami egyszerre egy időben, talán a történelem során soha nem zajlott ilyen intenzíven, a klímaváltozás, népességnövekedés és a tudományos technológiai forradalom, de ezeknek az együttes, egyidejű hatása az építészetre én szerintem felmérhetetlenül nagy. Mindez azért érdekes, és most egy emelet kiveszek ebből, ez a tipológia, ami a térrel kapcsolatos, mert ez talán elég látványosan mutatja a konfliktust. Amikor én megszülettem, az tudjátok, hogy 50 éve volt, akkor körülbelül 2,7-8 milliárd ember élt a Földön. Ma 8,1-2 milliárd, tehát körülbelül 3-szor annyian vagyunk. Ez azt jelenti, hogy az én életterem 1/3 zsugorodott. Lehet, hogy ezt nem érzem közvetlenül, mert nem egyenletesen oszlik el a népesség, de globálisan 1/3 zsugorodott az életterem. És miután az a bizonyos tudományos technológiai forradalom is zajlik, ezért ezek az információk, akár adatként, akár érzületben, ezek jönnek-mennek. Tehát érezheti bárki úgy, hogy elfogyott a levegője, még akkor is, hogyha fizikailag van. Ugye az a hely, ahol mi élünk, az egy nagyon véges rész. Nevezzük úgy, hogy bioszféra. És akkor ebben a bioszférában mondjuk a tengerszint feletti magasságtól lefelé, fölfelé pár ezer méter, ebben él az összes élőlény, ami a Földön van. Az egysejtűektől mondjuk az emberig bezárólag. De ez egy véges tartomány, pár ezer méter vastag, és a Föld felszínével, nem tudom mennyi az, szorozzátok be, és akkor kijön, hogy hány köbméter az a bioszféra, amiben élünk. És ez harmadolódott, és fogy tovább. Ez egyébként nagyon hasonlatos egy sejt működéséhez. A sejt az azért keltette föl az érdeklődésemet, mert egyszer láttam, vagy olvastam valahol, hogy az élet alapja az tulajdonképpen egy véletlennek, most ebben nem menjünk bele, hogy ez véletlen vagy nem, köszönhető, amikor az ősóceánban néhány alkatrészt egyberendezett egy burok. A burok a kulcsfogalom egyébként, nem a sejt, egy burok. És akkor ezt valahogy úgy szervezte egybe, hogy az belül lévő elemek azok önfenntartóak és szaporodásképesek voltak. Tehát tudták egymást segíteni, együttműködtek, és tartották a kapcsolatot a külvilággal. És ebben pedig döntő szerepe volt a buroknak. Ugye a burok ez itt a következőképpen talán jobban fog látszani. Ugye ez a bioszféra. A bioszféra egyébként kísértetiesen hasonlít, és egy sejtfal is, hasonlít egy sejtfalhoz. Ez egy sejtfalnak a mikroszkopikus képe, nyilván egy átrajzolt kép, ami arról szól, hogy ezt úgy szemléltette ez a cikk, amiben olvastam, hogy egy papírlapnak az ezred része a vastagsága. Tehát egy A4-es papír ezred része körülbelül ez a vastagság, az a dimenzió, amiben ez lezajlik. És ezek ilyen kis tüskék, amik így egymással szemben állnak, és összeérnek, és lezárják a kérget, kívül és belül is, és belül pedig
kapcsolatban vannak, és belül van valami, és kívül is van valami, de ezek képesek arra, hogy valamilyen módon kapcsolatot teremtsenek a kint meg a bent között. Ez szerintem gyönyörű képlet. Egyébként, hogyha építészeti példát akarnék hozni, akkor nem kell nagyon messzire menni, csak visszamenni mondjuk Mezopotámiába 3500 vagy 3000 évet, mert hogy ezek a falazási típusok, vagy itt ez éppen egy ilyen falkéreg, van ennek valami speciális neve, most nem jut eszembe, ezek pont így működnek, de láttam ilyet Nigériában is, ezek tubalinak hívják azt a téglát, ami egy kézzel formált, napon szárított tégla, kúpszerű, amit is szépen egymás mellé raknak, és kitöltik a közepét ugyanolyan agyaggal. De egyébként hasonló módon épülnek a várfalak is. De hasonló módon épült a kazincbarcikai templom is, a külső kérge egy minőségű tégla, és a belső meg egy rosszabb minőségű tégla. Bizonyos szempontból rosszabb minőségben, nagyobb szilárdságú, de nem olyan alaktartó. Szóval hogy ez az elv, ez a logika, ez gyönyörűen felfedezhető nem csak a sejtfalban, hanem az építészeti példákban is. Ez volt az utolsó kép és az utolsó példa, és akkor itt hoztam egy idézetet még Nádas Pétertől, amit egy podcast beszélgetésben mondott, és szokásom, hogy ami tetszik nekem, azt leírom, mert írásban tovább megmarad és hivatkozható. Azt mondta, hogy az ember egy csorda állat, aki szeret egyedül kalandozni. Szerintem ez nagyon szépen leírja azt a helyzetet, amiben most vagyunk. Ugye ez a mondat, amit idéztem egy szövegből, ami egyébként ennek az előadásnak a szövege. Szokásom, hogy mindig leírom az előadást szövegben is, azt dokumentálom és elmondom. Ez abból való, izgalmas korban élünk, egy kultúraváltás kezdetén, melyben a régi értékek közül egyre több megkérdőjeleződik, a tervezés jól bevált stratégiáit újból a kalandozás váltja fel. Ez az utolsó mondatrésze ez azért izgalmas és nagyon fontos, mert vannak olyanok, akik a kultúraváltás szó kapcsán arra gondolnak, hogy a mai digitális kor hálózatba szerveződött társadalmak működési logikája sokkal közelebb áll az ősközösségi társadalmak működési logikájához, aminek a spontaneitás, a véletlenszerű összefogás, rátalálások voltak a jellemzői, mintsem arra a 15-20 ezer évre, ami mondjuk úgy a jégkorszak utáni letelepedés, a kertművelés, a tervezhetőség, az írásbeliség korszaka. Ez egy nagyon figyelemre méltó gondolat, én ezt nem tudom bizonyítani, nem is értek hozzá, de fölkeltette a figyelmemet. Magamon is észreveszem, hogy megváltozott a stratégiám a keresésben. Hogy én minden nap használom a mesterséges intelligenciát, szerintem közületek sokan, arra, hogy a keresésben segítsen, utakat villant föl. Nem helyettesít semmit, de olyan lehetőségeket villant föl, amit ha kontrollálok, akkor nagyobb eséllyel és hamarabb rátalálok olyan utakra, amiket egyébként kerestem. Erről szólt tehát ez az utolsó mozzanat, vagy ez az utolsó idézet és az a gondolat, és azt gondolom, hogy útravalóul magamnak, mert másnak nem szeretnék útravalót adni, csak mondjuk vagy jövőképül, valahogy azt volna jó exakt módon megfogalmazni, vagy tisztán látni, hogy mi a bánatot kezdjünk azzal a nagy tudással, amit összeszedtünk. Én is, tehát elnézést kérek, hogy ilyet mondok, de én elég sok mindent tudok az építészetről. Mert régóta csinálom, és sokat, és sok helyzetben. De meggyőződésem, hogy az a tudás, ami bennem van, az már csak pici részben használható. Nem érvénytelen, nem erről beszélek, hogy elszállt, hanem arról, hogy amit tudok, vagy tudtam tegnap, az nem biztos, hogy ma már használható. És hogy mi a használható, mi az, ami jó, az viszont azt gondolom, hogy csak ebben a csorda állatságban fedezhető föl, mert a csorda állatságnak az a lényege, hogy együtt nagyobbat mutatunk, nagyobb erőt mutatunk, stabilabbak vagyunk, tudunk egymásnak segíteni, ha kell, tehát együttműködünk. És ez az együttműködés, ez szintén kulcs szó. Volt egy idő, sok ilyen pillanat volt, amikor magamnak leírtam, hogy mi az építészet. Több száz ilyen szövegem van, ezek közül az egyik ilyen folyam az, hogy mi az építészet, mi nekem az építészet.
És a legutóbbi az, hogy ez a szintézis megteremtését lehetővé tevő tág kapcsolatrendszer. Most itt tartok, és ez egybevág ezzel a kifejezéssel. Hogyha bárki erről a gondolatkörről többet szeretne, vagy mást szeretne tudni, akkor szeretettel ajánlom figyelmetekbe ezt a pár nap múlva megjelenő könyvet, amit Somogyi Krisztina és Ritter Dani szerkesztettek az elmúlt 25 év általam lejegyzett gondolataiból. Hát körülbelül 300 lejegyzett szövegen van, és ebben van 70 írás, 11 kiválasztott épület, profi fotókkal, és körülbelül 150-200 saját fotó részben azokból, amiket vetítettem. Ez szerintem egy kicsit talán a mai előadásnál kerekebben vagy választékosabban, de ugyanezt fogalmazza meg. Remélem, hogy nagyon szép lesz a könyv. Polgárdi Ákos tervezte, és a Terv és a Géniusz Loci támogatásával fog ez megjelenni. Nyomdában van már, és pillanatokon belül kész lesz. Nagyon köszönöm a figyelmet mindenkinek, és elnézést, hogy ilyen hosszú a munka. Köszönjük szépen Misi előadását. Ez az estének az a része volt, amelynek a forgatókönyvéről Misi tudott. Most következik az a része, amelyről sejtelme sincsen. Ennek sorában elsőként Varga Tamás, az építészmérnök a DH-ját szeretném meghívni. Köszönöm szépen. Szia. Szia. Kedves kollégák, megjelentek, barátok, tanítványok, tisztelők. Nem könnyű megszólalni egy ilyen tartalmú előadás, meg egy ilyen habitus után. Főleg azért, mert kicsit gyütmennek érzem magamat több tekintetben. Nem voltam Balázs Mihály tanítvány ugyanis, és nem a középtanszéken tanítok 37. éve, hanem szemközti, nem szemben lévő és nem szemben álló szemközti lakótanszéken. Mégis óriási megtiszteltetés itt lenni a mai alkalommal a Misi születésnapját ünnepelve, vagy professzor úr, de talán Misi, ez így a közvetlenebb. Eltévedtem egy kicsit a számok között, és elnézést, nem akarom a hallgatóságot untatni. Egy picit úgy készültem, hogy a személyes kapcsolódások, ami nem volt sok, de egy ilyen spirális tematikában valahol mégis összekapcsolódtak az útjaink Misivel. Tehát kicsit eltévedtem, mert hallgatóként én egy nagy göndörhajú fiatalemberre emlékszem, aki ugye 5 tankörünk volt, és közé gyakorlat kapcsán ott ültünk a teremben, nem volt szabad tanárválasztás, úgy dedikálták az oktatókat nekünk, és azt vártuk, hogy ez a fekete göndörhajú fiatalember jöjjön be a műterembe, de nem ő jött. Mindegy, ez nem is érdekes, mert hogy akkor is már híre volt. Ezt én 84-re datálom, mondom, itt egy picit eltévedtem a számok között. Arra emlékszem, hogy Török tanár úr és ő így összeforrodtak, és nagyon, nagyon együtt volt a hírük, az egész kisugárzásuk a hallgatóság közöttünk. És aztán elmúltak az egyetemi évek a közös találkozás nélkül, de hát maradt a példa, meg az a hihetetlen tisztelet talán a tevékenység előtt, amit mindig így perifériásan, szakmailag is az országot járva, a templomokkal, a gyerekeket az Orbán térre hordva, az Orbán-hegyi úton nap mint nap eljárva, az épülettel találkozva, ott volt a példa és az érték, az állandó érték, ami jellemezte az építészetet. És aztán talán legelső ilyen közös találkozási pontunk, az szintén megjelent itt a vetítésben, az Oktatói Klub 2003-ban,
ami nekem a világ teteje volt akkor így egyetemi oktatóként, a DLA védésem, hol máshol, az oktatói klubban, ki más által moderálva, vagy talán még a bírálóbizottságban is jelenlévő, mint Balázs Mihály, már hát az ember teljes gyomorgölcs, összeszorul minden, ráadásul a nézősorban, vagy bocsánat, az opponensek Plesz Antal, illetve Nagy Tamás, a széksorok között Cságoli tanár úr, aki még él, Kerényi Jóska, Makovec Imre meg nem már. Tehát, hogy valami elképesztő, és most is még beleborzongok ebbe a történetbe. Hát de ott abban az oktatói klubban, amit aztán egyébként azóta nem is tudom, hogy használ-e a kar, vagy az egyetem ilyenfajta érdemleges tevékenységre. És aztán a következő ilyen közös együtt dolgozás, az tényleg dolgozás volt már egyetemi oktatóként is, a kar közéletében, ugye a doktori védést megszerezve, én dékán helyettesként bekerülve, és egy picit opponálnék, nem volt sohasem privilégiumja a TTC-nek az, hogy középtanszékes oktató legyen a vezetője. Tudtam, hogy ebből balhé lesz. Bocsánat? Ez egy szokásjog. Ez akkor én legalábbis DK7-esként akkor időszakból úgy emlékszem, hogy úgy történt, hogy vetésforgóban történt volna, mivel azonban egy sokkal fontosabb időszak következett a kar életében, ezért nagyon egyet tudtunk érteni akkor, hogy tanár úr, Misi, te vedd át a stafétát talán Cságoli tanár úrtól. És azt hiszem, hogy ez egy nagyon jó döntés is volt. És aztán vége is lett a TTC-nek, tehát azért ezt tett hozzá. Miattad, vagy Igen, nem miattam, de velem. Nekem végem lett, és jött egy ilyen számomra visszahúzódó csendes időszak, a Misi számára meg a hihetetlen amplitúdókkal felvázolt szabadkézi rajz, ami alatt ott volt a felirat, hogy reform, én is azt írtam ide, hogy a reformer időszaka. Messzeségből láttam, elképesztő energiákkal küzdöttél azokért a gondolatokért, amik aztán nem tudtak megvalósulni a kar életében. Hosszú csend következett, de már a kettőnk viszonyában 2024, amikor én vettem a bátorságot arra, hogy megkeresselek, és beadjam a habilitációs kérelmemet, és te meg bátorítottál, és ezt utólag is köszönöm, Misi, hogy megtetted, mert soha nem lettem volna elég bátor ahhoz, hogy ezt megtegyem enélkül, és ma sem állnék valószínűleg itt, mert hogy kicsit előre menve, visszahalva bizonyos információkat a habilitációs előadásom követően, mint hogyha te azt mondtad volna, hogy na ő lesz az építészkar következő dékánja. Ezt így valaki elmondta nekem, és én így beleborsozok most is ebbe a mondatba. Talán a legautentikusabb és a leghitelesebb helyről érkezett ez a dolog. Azt nem tudom, hogy jó-e, de hogy ezt majd a jövő eldönti, hogy így történt. Ha akarod, visszavonom. Most már késő, legalább fél éve már késő. Viszont ahogy kiderült ez a dolog, hogy én pályázni tudok egyfajta támogatottsággal erre a posztra, találkoztunk a Gülbaba utcai villamos megállóban. Én már fönt ültem a villamoson, te meg akkor érkeztél, és tényleg őszintén mondom, hát most itt magunk között vagyunk, egy nagyon őszintén beszélgettünk. Persze az udvariassági körökön túl, hogy megy a pályázatjárás, de egyébként utána egy nagyon, nagyon klassz, soha nem éreztem veled kapcsolatban ezt, hogy ilyen fajta közelségben tudtunk beszélgetni. És én ott jöttem rá, hogy miért van szükség Balázs Mihályra, és miért van szükség Balázs Mihályokra, és miért lesz szükség ilyen kaliberű emberekre az építészkaron. Akkor már egy picit vizionálva persze azt, hogy majd dékánként kell itt működni, és a kart valamilyen formában egybe tartani, de hogy nagyon sok olyan ember van a karunkon, aki teszi a dolgát hittel, őszinte hozzáállással, és tényleg az alkotó tevékenységét párhuzamba hozva az oktatással minden téren a legprofibb módon, és valahol ebben a Berkeleyben ez mindig úgy elmarad, hogy megemlékezzünk róluk, és megköszönjük, és felhasználjuk az eredményeiket, mert azt gondolom, hogy kevés az, hogy ez történik, mert megy ez a szekér úgy magától, de az, hogy néha megálljunk és megköszönjük, illetve az zászlónkra tűzzük ezeket az eredményeket, azok hiányoznak. És én azt gondolom, hogy talán ezeket a legfrappánsabb, ilyen óriási nagybetűkkel kiírva azt mondani, hogy köszönet és köszönjük,
hogy lehet nekünk Balázs Mihályunk, és van nekünk Balázs Mihályunk, és az az iskolateremtés, az a közösségszervezés, amit te itt végrehajtottál a karon, azok között a hallgatók között, azok között a kollégák között, akik a mikrokörnyezetedben, ami nem is olyan mikro, mert hát 175 diplomázó azért kemény ezt utolérni, jelen van, azt így kifejezni borzasztó nehéz. De azt gondolom, hogy a jelenlévő fiataloknak is, a tanítványoknak is a múltból, illetve a jövőnek Balázs Mihály az Balázs Mihály marad, és kell, hogy maradjon. És hát mi nem történhet egy születésnapon, hogy ajándékkal készül az ember. És hogyha talán itt összeérik ez a dolog, amit itt nagyon hosszan, és bocsánat a hosszúságért én is, de azt hiszem, hogy a nagyság oka az, hogy ilyen hosszú dolgokat kell itt elmondani. Miről is dönthet a karitanács rendkívüli módon ez esetben, hogy ugyan, hát nem 50, de 70, ugye kiderült. Elszámoltam. Mai napon, másodszor is opponálnunk kell a tanárnak, de hogy nem elengedni szeretnénk, hanem megtartani, nem azt mondani, hogy köszönjük szépen, hanem azt, hogy várunk vissza, hogy ez a jelenlegi tanszékvezető úrtól is elhangzott. Tehát, hogy miről is dönthet a karitanács rendkívüli ülése arról, hogy a szabályok értelmében nem mától, hanem holnaptól professzor emeritus címet adományoz a tanár úrnak. Köszönöm. Isten érdesse. Úgy láttam eddig, hogy az a szokás, hogy ilyenkor nagyon röviden reflektálni kell, és meg kell köszönni. Én egyrészt köszönöm, másrészt pedig arra gondoltam, hogy én azért egy kivételezett helyzetben vagyok, mert nagyon sok mindent kaptam az életem során, ami jó. És nagyon sok formálisan is sok díjat kaptam, és még többen ilyen eredményhirdetéseken, a díjátadókon vettem részt folyamatosan. És szörnyű beszédeket szoktam hallani, és kitaláltam a hosszú évek során, illetve nem, ez most jutott eszembe, csak régóta gondolkodom rajta, hogy valójában egyetlen egy köszönetet kell mondani, azt a teremtőnek, mégpedig azért, mert olyan emberekkel vett körül, akik vagy elismerték, vagy felismerték, vagy segítették, de legalább elviselték azt, amit csinálok. És ennél többet szerintem nem kaphat ember, tehát rajta keresztül köszönöm mindenkinek, aki úgy érzi, hogy ebben a körben helye van. Úgyhogy nagyon köszönöm. És akkor a kérdés, hogy ezt megtarthatom-e? Megtarthatom a tanszéki kulcsot. Még egy dolgot szeretnék, a doktori iskoláról már mondtam egy dicsérő mondatot, de amit szeretnék még elmondani, és az most szélesítem a kört, és Tamás mondandójához kapcsolom, hogy azt hiszem, hogy minden túlzás nélkül mondhatjuk, hogy a Műegyetem építészmérnöki kara az az egyik legfontosabb, hanem a legfontosabb építészképző hely. Időben a legkiterjedtebb, ez nyilvánvaló, de egy olyan komoly szellemi műhely, ami sok komoly szellemi műhely együttműködéséből áll. Tehát, hogy nincs ilyen éptörtanszék, ilyen épszertanszék, ilyen sziltanszék, most leegyszerűsítem is a régi neveket, és ilyen lakó, és ilyen közép, és ilyen. Tehát nincs. Tehát azt kell látni, hogy az építészmérnöki kar nagyon nagymúltú és komoly szellemi műhelyek szövetsége. És azt kívánom magunknak, mindannyiunknak, közös érdekünk, hogy ez maradjon is így. És figyeljünk egymásra. És az, hogy néha ilyen szerepeket kisajátítok magamnak, az... Nagyon köszönöm. Köszönöm szépen. Köszöntök én is mindenkit. Következő pár percben két egyszerű kérdést gondoltam megválaszolni, hogy
kik vagyunk, és hogy merre megyünk. Mik vagyunk. Az első, ez a kik vagyunk, ez lehet, hogy egy picit személyes. Előrevetítve az hátralévő részeit, talán helyesebb lenne azt mondani, hogy hogyan is nézek magamra ebben a helyzetben. Mert hogy azt értem, hogy egy professzor emeritusi cím kapcsán a dékán mond egy köszöntőt, meg azt is értem, hogy a doktori iskola vezetője mond egy pár szót az éppen leköszönő professzornak, de hogy mi keresni valóm van nekem itt. Amikor ezen gondolkoztam, akkor tulajdonképpen azt fogalmazódott meg bennem, hogy én most azok nevébe szeretnék pár szót mondani, akik nem képviselnek az intézményt, hanem akik, vagy még helyesebben talán, akik Balázs Mihályra nem mint egy intézményre tekintenek, hanem Misire, aki talán mondhatom, hogy barátunk, mert hogy talán a konzultációkon beszedett pofonok is sokáig emlékezetesek, de az igazi élmények azok az én számomra azok voltak, amikor a Pozsonyi utcában először láttam a Misi által tervezett konyhát, vagy amikor a srácokkal a Gülbabába bútorokat szerelhettünk össze a komplex terv kapcsán, mert a Misi akkor költözött oda, vagy azóta is azok a pillanatok, amikor betévedünk a Gülbaba utcába, és éppen beszélgettünk akár építészetről, de az első fél órát azt mindig abba a révületbe töltjük, hogy mi is az, ami ott felépült, mi az a precizitás és alaposság, ami ott van. És mint barát, ezért tulajdonképpen ez egy születésnapi köszöntő akar lenni, semmiképpen sem egyéb beszéd. A második kérdés pedig, hogy merre is megyünk. Hát erről mi más is juthatott volna eszembe, mint az akilpák ausztrál benszülött népcsoport, akiknek a szellemi hátterét Numbakula teremtette meg. És amikor ezt az eseményt bevégezte, akkor egy gumifának a karóján fölmászott jó magasra és eltűnt a végtelenbe. Úgyhogy az akilpáknak onnantól kezdve ez a karó, ez jelentette az isteneknek a közelségét, és ezt a karót vitték magukkal, és ahol leszúrták, ott volt nekik igazi otthonuk. Tehát ilyen formán nem kötődtek helyhez, hanem csak ahhoz a ponthoz kötődtek, ahol ezt a karót a földbe szúrták. Hát most távol álljon tőlem, hogy a professzor urat egy csupasz karóhoz szólítsa. De talán abban sokan egyetértünk, hogy a Misinek a személye az nagyon sokunk számára egy igazi útjelző az életünkben, egy igazi orientációt jelent sokunk számára, inspirációt, amit talán el se érhetünk, de akárhol is mozgunk itt az építész szakmán belül, Budapesten, Debrecenben, akármelyik tanszéken, az ő személye az egy biztos hátteret jelent nekünk. És hogyha ebből a szabadságból nézzük, mondjuk ez a nyugdíj kérdése is, ez egy egész szabadságot jelent számunkra, hiszen egy korábbi kötöttségtől, vagy röghöz kötöttségtől való megszabadulást jelent a számunkra. Úgyhogy innentől kezdve még szabadabban vihetjük Misit magunkkal bárhova, helyekre, amik fontosak nekünk, és esetleg szeretnénk neki megmutatni, vagy helyekre, ahol csak szeretnénk vele egy pár percet eltölteni. És akkor ide kapcsol egy ajándék. Csoki. A csokoládé természetesen. Azon gondolkodtunk, hogy mi legyen az a közös dolog, amit átadunk neked, mert abban biztosak voltunk, hogy mint közösség nagyon sokan szeretnének ebben a gesztusban részt venni. És akkor beszélgetések során felidéztük pont azt a képeslapsorozatot, amit mutattál az alföldi falvakról, településekről, és hát a Facebookon, meg hát akik jól ismerünk, azok máshonnan is tudjuk, hogy ha teheted, akkor kalandozol. Kalandozol nem csak szellemi értelemben úgy, ahogy mondtad, hanem kalandozol ebben az országban, és azok a fotók, amiket most mutattál, azok tulajdonképpen ilyen felfedezések. És akkor arra gondoltunk, hogy ezeket a kalandozásokat szeretnénk bővíteni, úgyhogy itt a piedesztál, amit így a kezemben tartok, amire
ez a gyönyörű doboz kerül. Először a Fiedesztáról beszélnék, ezt Polgárdi Ákos készítette. Említetted, hogy egy könyv meg fog jelenni, tulajdonképpen bármelyik napban, hogyha nyomda, a könyv ki van nyomva, tehát hogyha a kötészet úgy akarja, akkor bármelyik napban ez a könyv megjelenik. Ákos vidéken kell édesanyjával lenni egy családi nehézség okán, de a bekötött egyik nyomtatott ívbe azt a könyvet rakta bele, ami a kézzel kötött példánya ennek a könyvnek, amiben azok a gondolatok vannak benne, hát amikből egy részletet látunk. Ugye ez a te utazásaid, gondolati és fizikai utazásaid adják a talapzatot, és akkor ebben a dobozban pedig képeslapok vannak, amit az itt jelenlévők adtak össze. Mindenki egy olyan helyre tesz javaslatot neked, ahova bakancslistáson vagy utazz el, Hallott, Kati? vagy ami olyan hely, ami közös emlékezetű hely, valami, ami titeket összeköt, és a doboz pedig Zakariás Tamás készítette neked, úgyhogy akkor szeretettel átadom mindenki nevében. Kalandosokat! Nagyon szépen köszönöm. Két fogás. Köszönöm. Köszönöm. Erre is illik röviden válaszolni. Dávidnak a mondandójában megütötte a fülemet ez a nyugdíj, és hogy azt szeretném csak mondani nektek, hogy nem olyan nagyon régen valaki megkérdezte, hogy mennyi a munkaidőm, meg hány nap szabadság jár nekem, és hogy akkor hogy kell itt. És erre csak rutin választ tudtam adni az, hogy nekem egész életemben nem volt munkahelyem, nem volt munkaidőm, és nem volt szabadidőm se, egy perc se, hanem csak úgy voltam, meg vagyok, és nagyon remélem, hogy ezután is így lesz. Tehát, hogy ez az egész változás, ez engem őszintén praktikusan nem nagyon érint, mert pontosan ugyanazt fogom csinálni holnap, mint ma, és amit tegnap előtt és azután. Köszönöm. Egy apró ilyen technikai kiegészítést, még hogy nagyon-nagyon sokan vagyunk, és az a gyanunk, hogy nagyon sokan, sokféleképpen vagyunk hálásak, sok korszak találkozásaért, különböző viszonyainkért, beszélgetéseinkért, meg hallgatásainkért. És hogy azt reméltük, hogy ez egy ilyen szép sűrűsödési pont itt most ebben a teremben, de hogy ezt a pillanatot, ezt egy picit még húzzuk, és kiterjesszük az időben, ahhoz ezt szeretném javasolni, hogy, és ez egy meghívás, hogy aki teheti, az mondjuk egy 20-25 perc múlva jöjjön át a tanszékre, és ott folytassuk még egy picit ezt az ünneplést. Köszönjük szépen. És akkor is nem értettem. Köszönöm. Még egy dolgot mondok, ez egy felajánlás, hogy elég régóta tapasztalom, hogy sokan hívnak föl, és időpontot kérnek, szeretnének beszélgetni. De csak úgy beszélgetni. Persze nem tud ez mindig létrejönni, de volt egy idő, amikor arra gondoltam, hogy majd, ha már semmi más dolgom nem lesz, akkor egy ilyen konzultációs irodát fogok nyitni, ahol én ott ülök, és lehet hozzám jönni, beszélgetni. Na ez nem volna jó forma, ezért aztán nem is lett belőle semmi, de tökre örülök, amikor valaki fölhív, és valamilyen kérdéssel előáll, vagy csak azt mondja, hogy szeretne beszélgetni. Úgyhogy biztatlak titeket, keressetek, és akkor beszélgessünk. Köszönöm, hogy eljöttetek.